még a pálya, sőt a hét elején futószáron kezdte, de egész ügyesen alakulnak a többségek. A pálya könnyűnek tűnik, bár annyira nem, mert ugye a lovak azt látják, hogy itt vannak a többiek, úgyhogy szívesen jönnének vissza a csoporthoz. De a lovasnak nagyon észnél kell lenni ahhoz, hogy arra menjen a paripa, amerre ő szeretné. A versenyeken nehezítő, hogy ezeken a gólyákon vannak almák, amiket, ha nem jó a fordulat, a ló mind a lábával, mind a farkincájával le tud ütni. Hogyha pedig kilép egy ilyen akadályból, akkor ugyanúgy hibapontok járnak érte. Ezen a pályán van egy alternatív megoldás, az, ahol a Kristóf átmegy, mellette van egy kis ugrás, az azoknak készült, akik majd haladók kategóriába tartoznak és ugrani szeretnének. Ügyes voltál! Jól van, így. Kicsit előre. Ki akarod?